Sziasztok, Noémi vagyok, üdvözöllek a csatornámon! A mai videó témáját tulajdonképpen ti döntöttétek el egy meglehetősen váratlan fordulattal. A legelső szavazáson ez a történet sokáig a második helyen állt, de a szavazás lezárása után történt valami, és hirtelen az élre tört. Olyan rengetegen szavaztatok rá, hogy úgy döntöttem, a mai videó témájának mindenféleképpen ennek kell lennie. Mielőtt azonban belevágnánk ebbe a rendkívül felkavaró történetbe, egy apró kérés. Ha tetszenek a videóim, és szereted a true crime tartalmakat, akkor kérlek ne felejtsetek el lájkolni és feliratkozni, hogy ne maradjatok le a következő heti történetekről sem. De nem is húzom tovább az időt, vágjunk bele! 2020. február 9-e, Los Angeles. A Dolby Theaterben 4000 ember ugrik fel egyszerre a székéből, amikor elhangzik a bejelentés. A legjobb filmnek járó Oscar-díjat egy dél-koreai alkotás viszi haza. A film történelem során először. Az élősködők stábja a színpadon áll, a kamerák pásztázzák az arcokat. Könnyek, nevetés, őszinte döbbenet. Valahol a tömegben egy 44 éves férfi szorítja a felesége kezét. Talán még ő maga sem hiszi el, amit lát. Ez a férfi Yi Sang-kyun. Bár nem ő volt a film főszereplője, és nem is a rendezője, mégis ő az, akinek a hangja, az a mély, megnyugtató zengő bariton, azonnal felismerhető milliók számára egész Ázsiában. Egy elismert művész, egy szerető családapa, Dél-Korea egyik legtiszteltebb színésze. 3 évvel és 10 hónappal később, 2023. december 27-én egy fagyos, havas szöuli parkban találnak rá az autójában. Holtan. Öngyilkos lett. Mindössze 70 nappal korábban a felszínen még minden rendben volt. 70 nap. Ennyi idő kellett ahhoz, hogy egy egész ország büszkeségéből a nemzet közellenségévé váljon. És a legszomorúbb az egészben, hogy senki sem állította meg azt, ami történt. Ez a történet nem egy egyszerű bűnügy, ez a történet arról szól, hogyan lehet valakit a sárba tiporni, a méltóságától megfosztani, és a nyilvánosság szeme láttára mentálisan megtörni, úgy, hogy az egész világ csak némán nézi. 2 profi zsaroló, egy politikailag motivált, eredményeket hajszoló rendőrség, és egy média, amely a kattintásokért cserébe gondolkodás nélkül feláldozta az ország egyik legkiválóbb színészét. Ez Yi Sang-kyun utolsó 70 napjának megrázó története. Yi Sang-kyun 1975-ben született Szöulban. Nem az a típusú sztár volt, aki egyik napról a másikra robbant be a köztudatba. Karrierjét lassan, elképesztő türelemmel tégláról téglára építette fel az évek során. Legfőbb fegyvere a hangja volt, az a mély, végtelenül nyugodt, természetes tekintélyt parancsoló orgánum, amely a védjegyévé vált. Bár sokan az élősködőkből ismerik, a koreai közönség a My Mister sorozattal zárta igazán a szívébe a színészt. Egy fáradt középkorú férfit alakított, aki az élet súlyos terhei alatt görnyedve és görcsösen csendben ragaszkodik a méltóságához. Sokan úgy tartják, ez volt élete legigazabb, legőszintébb alakítása. Aztán jött Bong Joon-ho, az élősködők és vele együtt az egész világ. A kamerákon és a vörös szőnyegen túl azonban egy egészen más ember volt. Munkatársai egybehangzóan az egyik legtisztességesebb kollégának írták le, akivel valaha együtt dolgoztak. Amikor még ő maga is küszködött és messze volt a hírnévtől, akkor is zokszó nélkül kifizette a fiatalabb kezdőszínészek ebédjét. Szenvedélyesen imádott golfozni. A 4 fal között viszont legszívesebben kosaras rövidnadrágban és egy kinyúlt kapucnis pulóverben mászkált. Felesége nevetve mesélte róla, hogy képes volt 20 edényt is összekoszolni egyetlen rántotta elkészítéséhez. A felesége John Hae-jin, aki maga is elismert színésznő és egykori Miss Korea döntős, egy interjúban elárult valami érdekeset. Azt mondta, a férje hajlamos végletekig kételkedni önmagában. A sikereit szinte mindig a puszta szerencsének tulajdonította, sohasem a saját tehetségének. Volt 2 fiúk, egy 14 és egy 12 éves kamasz. Ez a 4 ember alkotta azt a zárt, biztonságos világot, amelyet Yi Sang-kyun mindennél jobban foggal körömmel meg akart védeni. A felesége szavai az önbizalomhiányról utólag visszagondolva sokkal többek egy kedves családi anekdotánál. Mert egy olyan embernek, aki legbelül nem hisz eléggé önmagában, szinte lehetetlen talpon maradnia akkor, amikor az egész világ ellene fordul és ráomlik.
Szöul Gangnam kerület, Dél-Korea leggazdagabb, legcsillogóbb negyede, ahol az utcákon Porsék és Bentleyk parkolnak, és ahol az éjszaka egészen másképp fest, mint bárhol máshol az országban. Itt működnek az úgynevezett roomszalonok. Ha valaha is hallottál róla, akkor valószínűleg csak annyit tudsz, amennyit tudni szabad, mert ez a világ a titkokra és a diszkrécióra épül. A roomszalon nem egy egyszerű éjszakai szórakozó hely, ide nem lehet csak úgy az utcáról besétálni. A belépés feltétele a megfelelő kapcsolat, a megfelelő ajánlás. Kell valaki, aki már bent van és a nevével kezeskedik, érted? A legexkluzívabb helyek az úgynevezett 1%-os szalonok. Kizárólag Szöul legtehetősebb üzletembereit, politikusait és állistás sztárjait fogadják. Olyan helyekről beszélünk, ahol már az asztaltársaság összetétele és nemzetbiztonsági információnak számít. Itt egyetlen éjszaka alatt 100 millió wont, körülbelül 32 millió forintot is el lehet költeni, de egy teljesen átlagos este is 2-2,5 millió forintnál kezdődik. És hogy mi történik oda bent? A vendég megérkezik és helyet foglal egy elszigetelt privát szobában. A madám, a nő, aki az egész helyet vezeti, gondoskodik arról, hogy a társasághoz megfelelő hölgyek csatlakozzanak. Ők nem prostituáltak a szó jogi értelmében, bár a határok gyakran elmosódnak. Ezek a nők gyönyörűek, ex-modellek vagy olyan színésznők, akiknek sosem indult be igazán a karrierjük. A feladatuk a társalgás, a bókok, a figyelem fenntartása. Elhitetni a vendéggel, hogy ő a világ közepe, hogy legközelebb is visszatérjen. A legjobb roomszalonokban szigorúan tilos a mobiltelefon. A vendég a belépéskor leadja és csak távozáskor kapja vissza. Ez garantálja, hogy senki sem fotóz, senki sem rögzít semmit. A diszkréció errefelé nem kérés, hanem szabály. Pontosan ezért vonzák ezek a helyek a hírességeket, és Yi Sang-kyun is ezért ment oda. A szalon neve Good Place volt, Gangnam szívében. Yi úgy érezte, a vastag falak és a szigorú szabályok mögött biztonságban van a nyilvánosság elől. De Yi egyáltalán nem volt biztonságban, mert a szalon madámja, akit a hatóságok Madame A-ként azonosítottak, de mi a továbbiakban csak Namiként emlegetjük, egyáltalán nem az a nő volt, akinek látszott. Nami 1995-ben született, 28 éves volt, amikor ez az egész rémálom elkezdődött. Fiatal, csinos, és 6 korábbi kábítószerrel kapcsolatos bírósági ítélettel a háta mögött, amiről Yi Sang-kyun természetesen mit sem tudott. Nami imádta a luxust, drága tárgyakkal vette körbe magát, $30,000 táskák, Cartier órák. Abban a szalomban ő volt az úrnő, mindenkit ismert, és mindenki ismerte őt. A koreai szlengben az ő típusát virágkígyónak hívják. Ez az a nő, aki gazdag, befolyásos férfiakat cserkész be, lassan a bizalmukba férkőzik, majd a megszerzett kényes információkat hallgatási pénzre váltja. Egyfajta csúcsragadozó luxusaranyású. A virágkígyó csábít és elterel, de a valódi veszélyt nem ő jelenti. A koreai alvilági szlengben létezik ugyanis egy másik figura is, a fűkígyó. Ő a fűben lapul, a háttérből irányít. Ő a hidegfejű pszichopata tervező, akinek a neve sosem hangzik el, amíg nem muszáj. Nami fűkígyója egy Park nevű nő volt. Nami egykori börtönbeli cellatársa. A rácsok mögött ismerkedtek meg, és ott kötöttek sötét szövetséget. Park egy egészen elképesztő figura ebben a történetben. Az apja tehetős üzletember volt, aki lakással és autóval látta el a lányát. De Parknak ez nem volt elég. Neki nem kényelmes élet kellett, neki luxus kellett. Porsche Taycan, Dior táskák, Cartier ékszerek. Azt az életet akarta, ahol az ember nem egyszerűen jómódú, hanem látványosan, pofátlanul gazdag. Ehhez pedig pénz kellett. Ehhez kellett Nami, és ehhez kellett egy naív híresség, aki bármit megfizet a hallgatásért. Park hozta létre a zsaroláshoz használt Telegram profilt. A neve Noodle, egy közkedvelt koreai tésztamárka után. Park profi szélhámos volt. Korábban 5 különböző férfitól szedett be gyerektartást ugyanarra a gyerekre. Mindegyiküknek azt hazudta, hogy ők az apák. Hogy mennyire volt gátlástalan? Később a rendőrségi kihallgatásra is 2 éves kisgyerekkel a karján érkezett, csak azért, hogy szimpátiát keltsen a nyomozókban. 2023. szeptemberében Nami fölhívta Yi Sang-kyunt. Pánikszerű, remegő hangon közölte vele, hogy valaki feltörte a mobilját. Hackerek. Mindent tudnak. Mindent tudnak arról, hogy Yi Sang-kyun mikor volt a roomszalonokban, kikkel találkozott, mit beszélt, és miket csinált ott.
De Nami nem állt meg az egyszerű ijesztgetésnél, neveket is mondott. Azt állította, szerinte a lehallgatás mögött Han Kana állhat, egy hírhedt nő, akivel Yi korábban kapcsolatba kerülhetett. És egy Chang Da-yun nevű ismerős. Nami elhitette Yivel, hogy ők telepítettek lehallgató eszközt a lakásába. Ez a részlet azért kulcsfontosságú, mert Yit nem egy arctalan fenyegetés rémítette meg, hanem egy olyan nő, aki eljátszotta a kétségbe esett áldozatot, és aki nevekkel, kontextussal tette véresen hitelessé a hazugságot. Csak hogyha Yi egy kicsit tiszta fejjel gondolkodik, és megvizsgálja az időrendet, rájött volna az ellentmondásokra. Nami azt mondta, a zsarolás augusztusban kezdődött, de a hackerek állítólag áprilisi információkkal is rendelkeztek. Amikor Yi rákérdezett erre a logikai bukfencre, Nami zavartan menet közben írta újra a történetet. De ekkor már mindegy volt, Yi pánikban volt, a logika helyét átvette a rettegés. Mert amit Nami ajánlott, az nem csak fenyegetés volt, hanem mentővet is dobott. Felajánlotta, hogy ő maga tárgyal majd a hackerekkel, és a titok, az titok marad. Csak hogy ehhez pénz kell. Sok pénz. Az eredeti követelés 500 millió won, ez körülbelül 136 millió forint. Végül egy kétségbeesett alkudozás után 300 millióban állapodtak meg. Ez nagyjából 80 millió forint. Yi előtt egy leküzdhetetlennek tűnő probléma állt. Hogyan szerezzen ekkora összeget úgy, hogy a felesége ne tudjon róla? A közös bankszámlájukat John Eugene is látta. Egy 80 milliós tétel azonnali, megválaszolhatatlan kérdéseket vetett volna fel. Yi pedig mindennél jobban rettegett attól, hogy a felesége megtudja, hol és kivel töltötte az estéit. Ezért egy barátjához fordult Mr. Kimhez, aki hajlandó volt segíteni neki közvetíteni. Yi rajta keresztül juttatta el a pénzt a zsarolóknak. Készpénzben, hogy digitális nyoma ne maradjon. 130 millió won, vagyis 80 millió forint. A pénz megérkezett Namihoz. Nami pedig lelépett vele. Eltűnt. Egy barátnőjénél kezdett bujkálni. Új útlevelet és vízumot igényelt. Az volt a terve, hogy a pénzzel együtt elhagyja az országot. A 130 millió won pedig elkezdett elpárologni. Luxuscikkek, utazások előkészületei, féktelen költekezés. Park, aki hiába várta a kizsarolt pénzt, viszont örjöngött. Ő találta ki az egészet, ő szervezte meg az egész zsarolást, és most Nami egyszerűen lelépett a pénzével. A fűkígyót elárulták, és Park ezt nem hagyhatta annyiban. Először felvette a kapcsolatot Nami anyjával, brutális nyomást gyakorolt rá, hogy kiszedje belőle, hol bujkál a lánya. Majd egy huszárvágással maga vette fel a kapcsolatot Yi Sang-kyunnel. Újra a közvetítőként lépett fel, azt hazudta a színésznek, hogy ő segít rendezni a helyzetet, mert ő tudhatni Namira. Yi, aki ekkora már teljesen elveszítette a talajt a lába alól, és végtelenül kiszolgáltatottnak érezte magát, hitt neki. Mr. Kimen keresztül egy újabb összeget adott át Parknak. 40 000 dollárt. Körülbelül 14 millió forintot. Park zsebre vágta a pénzt, de közben a háttérben megtett valamit. Valamit, ami végérvényesen megfordította az egész történetet és elindította a lavinát. Még mielőtt Nami elmenekült volna, Park titokban hajszálakat gyűjtött tőle. Fizikai bizonyítékot akart a kezében tartani, hogyha kell, bármikor tönkretehesse a társát. És most eljött az idő. Park besétált a rendőrségre, és feljelentette Namit kábítószer használatért. Micsoda dermesztő paradoxon ez. Park maga vitte el a rendőrségre azt az ügyet, amelyből végül Yi Sang-kyun halálos tragédiája kibontakozott. A zsaroló volt az, aki elindította a láncreakciót, miközben megmentőként épp 14 millió forintot vett fel az áldozatától. Yi fizetett, kétszer is. Azt hitte, a pénzzel megváltotta a békéjét. Azt hitte, ezzel vége, de a rémáblom még csak most kezdődött. 2023-ban Yoon Suk-yeol, dél-koreai elnök nyilvánosan kíméletlen háborút hirdetett a kábítószerek ellen. A rendőrségen belül azonnal elindult a verseny. Ki hoz be egy igazán nagy nevet, ki kapja a soron kívüli előléptetést, kinek az osztálya tudja felmutatni a leglátványosabb címlapra való eredményt. Namit 2023. október 18-án tartóztatták le. A kihallgatószobában a rendőrök hatalmas nyomása alatt elkezdte sorolni azokat a neveket, akik állítólag nála drogoztak. Összesen 17 kihallgatáson vett részt, ezeken a beszélgetéseken 260 alkalommal hangzott el Yi Sang-kyun neve.
Csak hogy Nami vallomásai hemzsegtek az ellentmondásoktól, még azt sem tudta pontosan megmondani, mikor drogozott nála a színész. Az NBC riportjából később kiderült egy megdöbbentő részlet. A rendőrök segítettek neki, elmondták Naminak, hogy Yi mikor tartózkodott külföldön, csak hogy szűkíteni tudják a lehetséges dátumokat. Amikor Nami rábökött egy napra, 2023. augusztus 20-ára, a térfigyelő kamerák felvételei azonnal bebizonyították, hogy Yi a közelben sem volt. Nami válasza ennyi volt. Sok vendégem van, nem emlékszem pontosan a dátumokra. 2023. október 19-én alig 3 órával Nami első kihallgatása után megjelent az első újságcikk. A szalagcím szerint egy bizonyos Mr. L kábítószerügyben érintett. Nem volt még hivatalos gyanúsítás, nem volt egyetlen apró bizonyíték sem, csak a szándékos szivárogtatás. A bulvár sajtó pedig azonnal rávetette magát a koncra, és találgatni kezdtek. Ez a fázis az úgynevezett belső vizsgálat szakasza. A dél-koreai törvények szerint ez szigorúan zárt. Neveket kiszivárogtatni ebben a fázisban súlyos bűncselekmény. A jogászok azonnal kongatták a vészharangokat, de senkit nem érdekelt. És másnap a dél-koreai hírportálok szalagcímekben hozták le Yi Sang-kyun nevét. Október 28-án a színésznek először kellett nyilvánosan megjelennie a rendőrségen. Az ügyvédjén keresztül kérvényezte, hogy a mély garázson keresztül a nyilvánosság kizárásával mehessen be a kihallgatásra. A rendőrség ezt hidegvérrel elutasította. A sajtó képviselői, mint a kiéhezett hiénák, már várták a bejáratnál. Villantak a vakuk, záporoztak a megalázó kérdések. Yi Sang-kyun Dél-Korea egyik legtiszteltebb színésze. Mélyen meghajolt a kamerák előtt, és remegő hangon kért bocsánatot a családjától. Egy olyan ügyben, amely még el sem indult. Egy olyan ügyben, amelyről utólag kiderült, hogy csak belerángatták. Ez a megalázó kép bejárta az egész világot. Közben Yi Sang-kyun is feljelentést tett Nami és Park ellen, csalás és zsarolás miatt. De ez a feljelentés a saját üldöztetésének aktája szinte láthatatlan maradt a hatóságok számára. Mielőtt a tesztekről beszélnénk, tisztáznunk kell valamit. A hajszálvizsgálat nem egy vélemény. A hajszál szakaszonként centiméterről centiméterre őrzi a szervezet kémiai történetét. 1 centiméter nagyjából 1 hónapot fed le. 100 hajszál precíz vizsgálatával a toxikológusok 8-10 hónapra visszamenőleg hajszál pontosan meg tudják mondani, volt-e kábítószer a szervezetében. Ez nem spekuláció, ez kőkemény kémia. 2023. novemberében elkészültek Yi Sang-kyun tesztjei. Vizelet negatív, testszőrzet negatív, és a legfontosabb, a 100 darab szakaszokra bontott hajszál minden egyes darabja negatív. Yi Sang-kyun szervezetében egyetlen milligramm kábítószert sem találtak. 70 napig tartott a boszorkányüldözés, 70 napnyi sajtóterror, nyilvános lincselés, éjszakából nyúló foggatás, és mindennek az alapja egy olyan vád volt, amit a tudomány most már egy tolvonással teljes egészében megcáfolt. A tudomány kimondta, Yi legalább 8-10 hónapja semmilyen illegális szert nem fogyasztott. Ebben a pillanatban a rendőrségnek azonnal le kellett volna zárnia a nyomozást és bocsánatot kérnie, de nem zárták le. És hogy miért nem? Ehhez meg kell értenünk a G-Dragon faktort. G-Dragon a K-pop egyik legnagyobb globális ikonja, szintén szerepelt a zsaroló Nami hazug vallomásaiban. Az ő ügye párhuzamosan futott Yi-ével, de G-Dragon egészen más taktikát választott. Lazán, szinte mosolyogva sétált be a rendőrségre. Ugyanazokat a teszteket végezték el rajta, és az eredmény mindegyik negatív lett. Ezután a szupersztár csak egyetlen rövid mondatot posztolt az Instagramjára. Minden a helyére kerül, karmának hívják. A dél-koreai rendőrség megsemmisítően megalázva érezte magát. Az elnök drogellenes háborúja elkezdett egy gigantikus drága viccnek tűnni. Minden áron szükségük volt egy nagy fogásra ahhoz, hogy megmentsék az arcukat és a karrierjüket. És mivel G-Dragon kicsúszott a kezeik közül, az egyetlen célpont Yi Sang-kyun maradt. Az eljárás innentől kezdve nyíltan agresszívvá vált. A rendőrség továbbra is megtagadta Yi-től a diszkrét hátsó bejáraton való közlekedést. Az Incheoni kapitányság hivatalos indoklása az volt, hogy nem néznek ki túl jól a nyilvánosság felé. Magyarul a kameráknak látniuk kellett őt. A szégyenmenet folytatódott. Yi szervezetében nem volt drog. A koronatanújuk egy elítélt bűnöző volt, cáfolható hazugságokkal.
Minden létező bizonyíték Yi ártatlanságát igazolta. Ennek ellenére a rendőrség harmadszor is beidézte. Odakint fagy van, sűrűn havazik. Yi Sang-kyun belép az Incheoni rendőrkapitányság ajtaján, hogy részt vegyen a harmadik kihallgatáson. Másnap hajnali 5 órakor lép ki onnan. 19 óra. Az NBC oknyomozó újságírói később megszerezték a jegyzőkönyveket. Ebből derült ki, hogy a 19 órás pszichológiai tortúra szinte teljes egészében a megcáfolt droghasználatról szólt, arról az ügyről, amiben Lee volt az igazi áldozat. Hogy 2 nő zsarolta és 80 millió forintot lopott el tőle, a rendőrök összesen 1,5 órát voltak hajlandóak beszélni. Yi azért egyezett bele az embertelenül hosszú kihallgatásba, mert kétségbeesetten remélte, ha most mindent elmond, ha az utolsó csepp energiáját is beleadja, soha többé nem kell visszajönnie. Nem volt jogi kényszer, hogy ott maradjon. De mit tehet egy ember, aki pontosan tudja, hogy ha feláll és hazamegy, a sajtó másnap azt írja, menekül a kérdések elől. A kihallgatás legvégén Yi Sang-kyun utoljára szólalt meg a rendőrök előtt, ezt mondta. Minden tőlem telhetőt megtettem, hogy együttműködjek. Kérem a rendőrséget, alaposan mérlegeljék, melyik oldal vallomása hitelesebb, az enyém vagy a zsarolóké. Amikor a rendőrség végleg kudarcot vallani látszott, a média bevetette az utolsó halálos ütést. 3 nappal később, december 26-án a KBS, Dél-Korea állami televíziója vezetőkírként hozott le egy hangfelvételt, Nami és Yi egyik privát telefonbeszélgetését. A beszélgetés csupán arról szólt, hogy egy sebezhető férfi érzelmileg kötődni kezdett valakihez, akiről azt hitte, hogy viszonozza az érzéseit. Pedig a valóságban a nő csak kíméletlenül kihasználta azt. A hangfelvétel hajszápontosan azon a napon szivárgott ki, amikor a negatív drogtesztek eredményei végleg megkérdőjelezhetetlenné váltak. Amikor a jogi bizonyítékok összeomlottak, a média fogta magát és karaktergyilkosságot követett el. Ha nem tudják börtönbe juttatni, akkor tönkreteszik a házasságát, a családját, a méltóságát. A kattintásokért. Yi Sang-kyun aznap este hazament, leült és megírta a búcsú levelét. Másnap reggel, december 27-én 10 óra 12 perckor a menedzsere megtalálta a levelet Yi otthonában. 10 óra 30 perckor a rendőrök rátaláltak a színészre a Varion Park melletti erdős részen, az autójában. Az anyósülésen egy kialudt szénbriket hevert. A halál oka szénmonoxid mérgezés. Amikor Yi Sang-kyun meghalt, a rendőrség egyetlen tolvonással lezárta a kábítószeraktát. Nem volt kit vádolni. A célszemély halott volt. Namit és Parkot zsarolás és csalás vágyával tartóztatták le. A dél-koreai kulturális elit bár túl későn, de végül felébredt és összefogott. Bong Joon-ho, az élősködők rendezője és 29 nagy kulturális szervezet közös sajtótájékoztatót tartott. A kamerák elé álltak és kimondták a szavakat, amiket a rendőrség hallani sem akart. Kegyetlen karaktergyilkosság történt. A tragédiáról a BBC is hosszan tudósított. Az Oscar-díjakat odaítélő Amerikai Filmakadémia pedig hivatalos közleményben gyászolt. De ez a családján már nem segített. John Hae-jin, a feleség, feladta a saját sikeres színésznői karrierjét. A 2 fiút, a 14 és 12 éves kamaszt az anyjuk egyszerűen kimenekítette Dél-Koreából. A közösségi médiában és a sajtóban szított gyűlölet ugyanis akkora volt, hogy a gyerekek már az utcára sem léphettek ki biztonságban a média zaklatása nélkül. És még valami, 2 egészen gyomorforgató részlet az igazságszolgáltatásról. Az Incheoni rendőrkapitányság azon magasrangú vezetőjét, aki ezt a katasztrofális nyomozást irányította, napra pontosan 1 nappal Yi halála előtt hivatalosan előléptették. Azt a rendőrtisztet pedig, aki a zárt nyomozási adatokat heteken át folyamatosan szivárogtatta a sajtónak, mindössze 1 év 2 hónap felfüggesztett börtönbüntetésre ítélték. Yi Sang-kyun szervezetében nem volt kábítószer. A fő tanú, akire az egész ügyet építették, egy többszörösen elítélt bűnöző volt, akinek a vallomása tele volt bizonyítható hazugságokkal. A nyomozást egyértelműen egy politikai kampányészsége táplálta. A sajtó pedig olyan illegálisan megszerzett hangfelvételeket szivárogtatott ki, amelyeknek az égvilágon semmi közük nem volt az eredeti vádakhoz. Akkor mégis mi volt ez az egész? Az NBC oknyomozó riportja 2 szóban tökéletesen megfogalmazta azt. Kollektív bűn. A rendőrség trófeákra vágyott, a média kattintásokra, a politika látványos sikerekre.
És ebben az ördögi gépezetben senkit, de senkit nem érdekelt az az ember, aki a középpontban állt. Az ártatlanság vélelme az a legalapvetőbb jogi elv, hogy valakit ártatlannak kell tekinteni, amíg a bűnösségét be nem bizonyítják, ezekben a hetekben Dél-Koreában egyszerűen megszűnt létezni. A temetése napján a koreai rajongók virágokkal borították be a helyszínt, a kártyákon szinte mindenhol ugyanaz az egyetlen mondat állt. Nyugodj békében, My Mister. A My Mister című sorozat, amelyben egy végtelenül fáradt férfi az egész világ nyomása alatt, a terhek alatt görnyedve is próbálja megőrizni a méltóságát. Sokan azt mondják, Hee Sang-kyun nem csak eljátszotta ezt a karaktert, egész életében ő maga volt ez a szerep. A különbség csak annyi, hogy a sorozatban a karakter túléli. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok ebben a felkavaró történetben. A karaktergyilkosság, mint téma sajnos Magyarországon is aktuálisabb, mint valaha. Hogyha tetszett ez a feldolgozás, akkor kérlek, nyomjatok egy lájkot, nagyon sokat segítettek ezzel a csatornának, és érdekel a véleményetek, kíváncsi vagyok rá, kérlek írjátok meg, mindig elolvasom a kommentjeiteket, és igyekszem is rájuk válaszolni, de az biztos, hogy mindig nagyon örülök, hogyha megosztjátok a véleményeteket. Ennyi volt mára, vigyázzatok magatokra, és vigyázzatok egymásra is. Jövő héten találkozunk, sziasztok!